Jössz velem parkolósat játszani? Persze. Elmondod, hogy kell? Először így. Vrum. Aztán aztán így. Csing. Aztán. Aztán. Charlie. Gyere. Te parkolj a sárgával. Innen kell indulni. Rendben, akkor lássuk. Először a... Klassz kocsi vagy, Flo. Aztán jön a... Majd... Csiki-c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 sing! Végül... És most jön a piros! Nem szabad rákcsálni! Csiki-csiki-csiki! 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 Charlie! Szerintem ő is játszani szeretne. Túl kicsi hozzá. Hozzunk neki való játékot. Jó! Nézd csak, Charlie! Játsz a zöldségekkel! Hú-hú! Hoppá! Jöhet a piros! Parkoló! Jó-jó-jó-jó-jó-jó! Vrum! Csiki-csiki-csiki-csiki-csiki-csiki-csiki! Csing! Nem, Charlie! Autót ide, répát oda! Ez nem autó, hanem répa. Hoppla, hopp, hopp. Ó. Most melyik a soros? Ó, a kék kocsi. A te köröd, Flop. Rendben. Csiki, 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 csiki. Dzsü! Áááá! Charlie! Ebbe autók valók, nem krumpli! Charlie a krumplival próbál parkolni. Az nem autó, hanem egy krumpli! Egy krumpli! Figyelj, Charlie! A krumplinak itt a helye. Hopp! Csiki, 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 csing! Rögzítve? Igen. Csiki, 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 csing! Még egyszer! Bizony! Hol a zöld autó? Ez itt? Te kis butus! A terepjárók nem férnek a parkolóba. Ó! Oh. Tényleg? Ah, megvan! Charlie! Charlie! Tönkre teszed a játékot! Szólj rá, Flop, hogy menjen ki! Arrébb mehetünk, hogy neki való játékkal játszon. Jó! Rendben! De mellette kell maradnom. Jó, akkor játszhatok anélkül, hogy Charlie szétrombolná. Értem, Bing. De ha meggondolod magad, gyere játszani velünk. Én játszom az én játékommal, Charlie pedig az övével. Gyere, Charlie. Irány a másik szoba. Csiki, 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 csing! Csiki, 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 csiki. Hopp, hopp. Hopp, hopp. Kész vagyok. Hopp, hopp. Hoppá.
Ah, itt is van Bing. Megtaláltam a krumplit. Ah. Hopp. Úgy látszik, tetszik neki. Örülök, Bingyuszi. Sziasztok! Floppal autósat játszottunk. Vroom! De Charlie felborította a garást, és az autóim szétgurultak. Nem volt szép tőle. Flop ezért elment Charlie-val játszani, én pedig egyedül autóztam. De így nem élveztem annyira, ezért a terepjárómmal visszaszállítottam Charlie-nak a krumpliát, amivel pottyantósat játszottunk. Szeretek autósat játszani, de együtt sokkal jobb. A közös játék amolyan Bing szokás. Imádok Charlie-val játszani! Itt építem fel a homokváromat. Remek választás. Hm? Szia, Bing! Bando! Szia, Flop! Szia, Paula! Homokvárat építünk. Ó, beszállhatok? Persze, el kell a segítség. Léci, Paula! Jó, menj csak! Hurrá, maradhatok! Gyere, Bando! Nagyon tetszik a dömpered. Úgy hívom, hogy Don. Fel kell húzni, aztán megnyomod ezt, és már gurul is. Don leesett. Aztán szép homokvárat építsetek, mire visszajövök a boltból. Úgy lesz. Szia, Paula. Hello, Bello. Donnal hozunk homokot. Jó. Köszönjük, Pando. Én beletöltöm a vödörbe. Ugye megépítjük a világ leghatalmasabb homokvárát. Megpróbálhatjuk. Hurrá! Érkezik a homok. Milyen sok homok. Ez szuper, Pando. Hozok még. Nézd, milyen szép lett. Igen, tényleg szép. És most jöhet még egy ide. Hozom a többi homokot. Még több homok. Kösz, Pando. Hozzak még többet. Igen, sok homok kell. Óriási homokvárat építünk. Rendben! Még egy torony. Jó. Hozd csak. Ez az. Csináljuk magasabbra. Ekkorára. Rendben, próbáljuk meg. Bing, nézd most, milyen sokat hoztam. Szuper. Homokszállítmány. Pip, pip. Kész? Rajta. Jól van. Lassan emeld fel. Nézd, Flop. Magasabb lett. Ez a világ legnagyobb homokvára. A legnagyobb, amit valaha építettünk. Mi a következő lépés? Miük van még a váraknak? Mit szólnál egy vízes árokhoz? Az micsoda? A vízes árok egy hosszú és mély gödör, amely körbeöleli a várat, és így védelmet nyújt a bent lévőknek. Jó, rendben. Ássunk vízes árkot. Most már csak díszítés kell. Remek ötlet, dekoráció. Lássuk, mit tudunk összeszedni. Egy bót. Don a dömper beleesett a gödörbe. Nekem úgy tűnik, hogy a vízesárok bevált. Don beleesett a vízesárokba. Elvigye minden a homokot. Igen, léci. Gyerünk, Flop, fejezzük be. Rátesszük a dekorációt. Nyomás, Don. Kész vagy? Nincs. Kell valami a tetejére. Egy olyan...
Hegyes izé. Ó, egy hegyes izé. Igen. Találtam egy hegyes valamit. Oh. Jövünk már! Ó! Hova lett a kulcs? Így. Most már olyan, mint egy igazi vár. Valóban? Ó, a kulcsom! Jaj, Pandó, nem esett bajod? A homokváram! Gyere fel, segítelek! Kész volt! Ez volt a legeslegnagyobb homokvár a világon! Sajnálom, ezzel lehet felhúzni a dömpert. De hiszen az a hegyes valami, a vár tetejéről. Tönkretetted a váramat. Már elég homokot hordtál nekünk ide, Pandó. És Bing, a homokvárad még mindig itt van. Hol? Itt. Csak éppen újjá kell varázsolnunk. Szívesen segítek. Donnak van saját vödre. Kettővel hamarabb fog menni. Mehet? Akkor futi, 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 futi! Pandó, ez a homokvár még az előzőnél is nagyobb. Igen. Igen, tényleg. Gyorsan, jön Paula. Kellenek a dekorációk. Hopp. Tessék, Pandó. Köszönöm. Nincs olyan hegyes izénk. De nekem van. Ó, köszönöm, Pandó. Így. Most már elkészült. Na hát, micsoda homokvár. Megépítettük a világ legnagyobb homokvárát. Gyönyörű lett. Építsünk még egyet. Jó, építsünk még egyet. Hurrá! Építettünk egy homokvárat. Ekkora volt. A tetején lévő hegyes izéd, Don, a dömper alkatrrésze. Aztán Pandó, beleesett a vízesárokba. Ettől a homokvárunk, búm, felrobbant. Nagyon mérges lettem rá, pedig csak újra fel kellett építenünk. Pandó segített nekem. Együtt fejeztük be. Nagyon gyorsan. A homokvár építés amolyan Bing szokás. És most még magasabbat építettünk. Nézd! Ó, mi akad bele a faágba? Hol? Hát ott! Én sem tudom, mi lehet. Menjünk, nézzük meg! Rendben. Mi lehet az? Ez egy nagy lufi. Egy hápi lufi. Szegény hápi kacsa. Ki tudod szabadítani? Ki? Már is jövök. Hogy akadt fel oda hápi lufi? Biztos nem fogták erősen a madzagot, és felrepült a fára. Foghatom én. Én is. Ki szeretné fogni először? Előbb én. Ketten nem lehettek elsők. Döntjük el. A madzagot a hátam mögé rakom, és aki kitalálja, melyik kezemben tartom a lufit, az kezd. Abban. Azt mondjátok, jobb vagy bal kéz? Rendben. Balban. Jobban. Jaj. Te találtad ki? Szupi, Happy Lufit most elrepítem egészen addig a tóig. Az egy kicsit messze van. Elég, ha a padig viszed Happy Lufit. Igen. Aztán Szula jön. Happy Lufi! Háp, háp, háp! Fogd a madzagot erősen, Bing. Különben Happy Lufi messzire repül. Jó! És repítsd el egészen a padig, hogy én is játszhassak vele. Hú, juhé! Én jövök! És mikor leszek én a soros megint? Te szaladj el vele addig a fáig, Szula. Rendben. Aztán te jössz megint, Bing. Repülj, Happy Lufi! Happy Lufi, háp, háp, háp! Happy Lufi, háp, háp,
szeretek várni. Akkor nem kell várnod, ha közösen reptetitek Happy Luffy-t. De Flop, csak egy madzag van. Csináljunk belőle kettőt. Tessék, látod? Így mindketten foghatjátok. Köszönöm! Fogjátok erősen? Ez az! Jaj, ne! Oh. Köszönjük, Flop! Tessék, ha nem akarjátok, hogy Happy Luffy elrepüljön, fogjátok erősen, és maradjatok együtt. Próbáljátok meg újra. Mi is Happy Luffy-k vagyunk. Hová menjünk, Bing? Mi lenne, ha Happy Luffy elrepülne? Addig a lámpái. Jó! Happy Luffy! Háp, háp, háp! Bing, várj meg! Együtt kell maradnunk. És most hova? Ellássuk csak. Happy Luffy repüljön a kék bokorig. Az rododendron. Igazad van, Szulá? Fogd meg a kezem, Szulá! És most maradjunk együtt! Happy Luffy! Háp, háp, háp! Happy Luffy! Háp, háp, háp! És most hova? Lássuk! Happy Luffy repüljön a szoborig! Jó! Happy Luffy! Háp, háp, háp! Happy Luffy! Háp, háp, háp! Happy Luffy! Háp, háp, háp! Fogjátok erősen Happy Luffy-t és maradjatok együtt! És most hova? Happy Luffy repüljön a tóig! Happy Luffy! Háp, háp, háp! Happy Luffy! Háp, háp, háp! Jaj, ne! Oh. Nézd! Elszáll! Fogd meg, Flop! Túl magasan száll. Nem érem el. Ne! Ugye vissza fog jönni? Ó, én nem hiszem. Nagyon magasan van. Jaj, ne! Fogtuk erősen. És nem is maradtunk együtt, Bing. Bizony. Nem. Szeretek Happy Luffy-t játszani. Én is. Nos, attól még játszhattok Happy Luffy-t. De hiszen nincs már Happy Luffy-nk, amivel repülhetnénk. Tudom, hogy nincs. Én nem repülök olyan jól, mint Happy Luffy. De attól még foghatjuk erősen egymást. És együtt maradhatunk. Te vagy a középső Happy Flop. Hap. Hap, hap, hap. Hap. A Happy Luffy-k repüljenek a színpadhoz. Happy Luffy! Happy Luffy! Happy Luffy! Happy Luffy! Sziasztok! Szulával találtunk egy Luffy-t, ami fennakadt egy fán. Nehéz volt kivárni a sorunkat, ezért helyette együttmaradóst játszottunk. De aztán elengedtük egymást és a madzagot, ezért Happy Luffy elszállt. Így aztán senki sem tudott Happy Luffy-val játszani, ezért Flop lett a Happy, és együtt játszottunk tovább. Ha neked is nehéz kivárni a sorod, kitalálhatsz egy új játékot. Együtt maradni. Amolyan Bing szokás. Happy Luffy! Hap, hap, hap! Röf, röf, röf! Röf, röf, röf! Mit gondolsz, hová röf, tegyük röf. Bika urat? Flop! Mikor jön már Charlie és Coco játszani? Bármelyik pillanatban itt lehetnek. Ők lesznek azok. Flop, nagyon szeretném megijeszteni Cocót és Charlie-t. Elbújhatok? Búj csak! Nem árulom el nekik, hogy hol vagy. Jöhetnek? Igen! Szia, Flop! Szia, Coco! Szia, Charlie! Charlie végre elaludt, ne ébreszt fel! Na de, Flop! Miért bújkál Bing a kanapé mögött? Bing, mit csinálsz itt? Bú! Tudtam, hogy itt vagy. Kilógtak a nagy füleid. Gyere szépen. Megijesztelek még egyszer. Rendben. Ha azt akarod, hogy megijedjek, akkor lepj meg ügyesebben.
Bing, most is látlak. Oh. Még mindig látom a bolyhas füleidet. Látlak. Látlak. Nem tudsz megijeszteni, ha tudom, hol bujkálsz. Bú! Szeretnéd, hogy megtanítsalak, hogy kell jól rémiszteni? Ó, igen, légy szíves! Ha nagy meglepetést akarsz szerezni, akkor nem láthatnak. Oké, elbújok. Bing, még mindig látom a bolyhos füleidet. Látom, hogy a kanapé mögött vagy, gyere ide! Ó, oh. Így jobb. A következő dolog. Ha meg akarsz valakit ijeszteni, nagyon csöndben kell lenned. Valahogy így. Ó. Oh. Csá! Csá! Csú! És aztán, hogyha senki nem vett észre téged, akkor jöhet a... Bú! Emlékezz erre! Ne lássanak, ne halljanak! És akkor... Bú! Ne lássanak, ne lássanak, ne halljanak, és ne... Bú! Látod? Így kell megijeszteni valakit. Gyere, Bing! Befejeztem a kirakóst. Mit szólnál, ha most jól megijeszteném Flopot? Oké. Ijesszük meg együtt. Bing? Kokó? Hol vagytok? Ó, vajon hová tűnhettek? Elnyelte őket a föld? Megleptetek! Megijesztettünk, Flop! Sikerült! Vicces volt, amikor felkiáltottál. Vú! Erre nem számítottam. Még a levegőbe is felugrottam. Ez tényleg jól sikerült. Újra! Újra! Ó, oh. Véletlenül nem tudjátok, hová tettem el Bika urat? Úgy hallom, Charlie ébredezik. Megijesztem Charlie-t. Ne lássanak, ne halljanak, és bá! Bing, várj! Bú! Ó, oh, Charlie! Du-du-du-du-du-du-du! Pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa! Jaj, Charlie! Esküszöm, hogy nem akartam megrígatni! Ugyan már, Charlie, ne sírj! Bing csak viccelődött! Ijeszgetőset játszottunk! Ez az! Megnyugszik a baba! Nem sírunk! Csak egy kis buta vicc volt, ennyi az egész! Ne haragudj, Charlie! Ó, semmi vész, most már jobban van. Kukucs! Minden rendben? Miért nem tetszett Charlie-nak az ijeszgetés? Azt hiszem, hogy egy kicsit túl hangos volt a számára. Még aludt. Csak egy icipici baba vagy, ugye, Charlie? De a babák szeretik az ilyet. Ó, igazad van, de azt úgy hívják, hogy kukucsjáték. Ó! Kukucsjáték. Kukucs! Na, ki van itt? Kukucs! Tetszik neki? Igen, valóban. Charlie szereti a kukucsjátékot, nem igaz? Kukucs a babának. Kukucs! Kukucs! Figyelj rám! Charlie! Kukucs! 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 Ügyes vagy, Pingusi! Bú! Kokóval ijeszgetőset, bú! Játszottunk. Azt mondta, hogy ha jól akarom csinálni, akkor ezt kell tennem. Ssss! És aztán, bú! Jól megijesztettük Flopot. Felugrott tőle. Még a kirakósok is felugrottak. De
aztán megijesztettem Charlie babát. Nem tetszett neki. A babák csak a kukucs játékot szeretik. Főleg, ha még nem ébredtek fel teljesen. Bú! Ez is amolyan Bing szokás. A kukucs játék pedig Charlie szokás. Szia, Flo. Jó reggelt. Ajándékot nézünk Szulának. Ma van a szülinapja. Mint hallod, igen fontos küldetésen vagyunk. Hát ez tényleg fontos. Mit szeretnél adni neki? Nem. Azta! Ez tökéletes, ezt választom! Egészen biztos vagy benne, hogy Szula örülne egy ilyen autónak? Igen! Nézd csak! Ez mozgatható, és a kerekek milyen menő! Tudod, hogy még milyen dolgokat szeret a barátod? Például az angyalszárnyakat, mert csillognak. Ja, és szeret táncolni. És a varázspálcákat. Szereti az autókat? Nem. Mit szólnál, ha keresnénk valami olyat, aminek biztosan örül? Jó. Valamit, ami csillog. Például azt ott. Ügyes vagy. A sajtreszelő tényleg csillog, de vajon Szulának való-e? Nem. Egyáltalán nem neki való. És ehhez mit szólsz? Csacsi Flop! Nem fürdeni megyünk, hanem szülinapozni. Szula kedvence minden, ami fényes, és ami csillog. Csillog? Azt hiszem, tudom, mit adhatnál neki. Mit szólnál ehhez a nagyon különleges varázspálcához? Hiszen ez világít! Imádom! Na hát, egy pörgő varázspálca, ennek biztosan nagyon örülne. Szerinted megvegyük neki? Igen! Adok hozzá ajándékzacskót. Olyan szépen pörög! Köszönöm, Flop! Én köszönöm. Szula, odáig lesz érte. Lehetne, hogy én vigyem a zacskót? Persze. Köszönjük. Halihó! Viszlát, Flop, viszlát, Bing. Remélem, Szulának tetteni fog az ajándék. Szia! Köszönjük. Mit szólnál, ha visszatennénk a varázspálcát a zacskóba, és odaadnánk Szulának az ajándékát? Jól van. Zöld nyuszi jelzés. Most átkelhetünk. Megnézhetem, hogy rendben van-e a varázspálca? Ne az utcán. Majd megnézed, amikor a parkba érünk. Oké. Nagyon tetszik ez a varázspálca. Tudom. Pompás ajándék lesz a kis barátodnak. Szula biztos imádni fogja. Mehetünk? Holnap is odaadhatnánk Szulának az ajándékot. Nos, megtehetnénk, de hát ma van a születésnapja. Már alig várja, hogy találkozzatok. Tudom. Becsöngetsz hozzájuk? Jó, becsöngetek. Napom. És te vagy az első vendég. Nézd, mi van nálam. Kapsz tőlem egy narancssárgát. Tessék. Hello, Bing. Hello, Flop. Fáradjatok be. Sütöttem répás sütit, szülinapi tortát, és játszhatunk sok-sok játékot. Ja, és Flop, neked is jut ördögnyelv. Köszönöm. Boldog szülinapot. Csak nem a szülinapos ajándékát tartod a kezedben? Nekem hoztad! Az ajándékom! Bing valami különlegeset választott neked. Boldog születésnapot! Egy varázspálca! Köszönöm, Bing! Júj, hogy forog! Szula! Milyen aranyos nyuszi ez a Bing! Imádom!
Én is szerettem a varázspálcát. Meg akartam tartani. Igen. Láttam rajtad. De nézd csak Szulát. Az ajándékoddal nagyon boldoggá tetted. Nem igaz? De igen. Ez a legjobb ajándék a világon! Köszönöm, Bing! Ó, milyen figyelmes nyuszi vagy! Tökéletes ajándékot választottál! Na hát, még zenél is! Flo, nem tudtam, hogy a pálca zenél! Ó, annyira szeretem! Próbáld ki te is! Hurrá! Imádom a varázspálcámat! A születésnapodra választottam! Köszönöm, Bing! Sziasztok! Szula születésnapjára olyan ajándékot választottam, aminek nagyon-nagyon örült! Egy csillogó-villogó varázspálcát! Igaziból nem akartam odaadni, de hát Szulának vettük, nem nekem. Annyira tetszett neki, és kiderült, hogy zenél is, amitől még jobb az ajándék. Nehéz odaadni valamit, amit meg akarsz tartani. De ha a barátodnak ajándékozod, néha napján te is játszhatsz vele. Az ajándékozás amolyan Bing szokás. Boldog szüli napot, Szulá! Nézzétek! Egy pillangó! Oh. Hol Bing? Ott! Ide-oda cikázik! Csodálatos! Uha! Rászállt a papírodra, Szula! Jaj, imádom a pillangókat! Nézzétek! Gyere ide! Most hová megy? Elfáradt. Megtarthatjuk. Nem szabad megtartani. A pillangóknak a szabadban a helyük. Így igaz. Odakint szeret a virágok közt lenni. Nézzétek! Igen! Az ablakon! Ki akar menni? Igazad lehet. Segítek neki. Mit csinál? Rossz irányba repülsz. Majd én elkapom. Nem. Csak finoman, Pandó. Ha kapkodsz, könnyen baja eshet. Nagyon törékeny kis állatka. Nyissuk ki az ajtót, és az ablakokat is. Jó, rendben. Majd kitalál magától. Jó. Nyissuk ki az ablakokat. Gyerünk, pillangó. Most már ideje kimenned. Tessék, pillangó úr, erre vannak a virágok. Most meg hova tűnt? Én se látom. Pillangó, hova lettél? Azt hiszem, nyoma veszett. Attól tartok, igen. Akkor jól tettük, hogy segítettünk neki, nem igaz? De annyira tetszett. Nekem is. Hát persze, gyerekek. Mit szólnátok, ha festenénk magunknak pillangókat? Van egy jó módja kérem a pillangófestésnek. Fogjatok egy darab papírt. Papír? Csak az egyik oldalára fessetek. Így, Ni. Oké. Szuper. Kész. Szépen tudok festeni. Most pedig félbehajtjuk. Félbehajtjuk. Lenyomjuk. És most kinyitjuk. Ez egy pillangó. Csinálhatunk még egyet? Igen. Agasszuk fel ezeket az udvarban, hogy megszáradjanak. Igen. Gyerünk, Bing. Nem történt semmi baj. Feltakarítok magam után. Jó ötlet. Pillangó, gyere ide, majd én segítek. Nézzetek ide! Megtaláltam a pillangót! Én is szeretném látni! Hol van Bing? Itt! A kezemben tartom! Rajta pillangó! Most már ide kint vagy! Miért nem tud elrepülni? Jaj!
De mi a baja? Nos, hadd nézzem, Bing. Meghalt. Igen. Attól tartok. Sajnálom. Bing, összenyomtad. Én nem nyomtam össze. Óvatosan hoztam. Gyógyítsd meg, Flop. Sajnos nem lehet. Szegény kicsi pillanat. Gyere ide. Én csak segíteni akartam neki. Igen. Tudom, Bing, tudom. Persze. Te csak segíteni próbáltál. Igen. De lehet, hogy egy kicsit túl erősen markoltad. Most akkor mihez kezdünk vele, Alma? Nos, amikor valami elpusztul, el kell temetni, és el kell búcsúzni tőle. Igen, ez a leghelyesebb. Ez az. Szerintem itt jó helye lesz. A virágok mellett. Ó, igen. Most mit csinálsz, Flop? Csak betakargatom pillangórat, hogy jó legyen neki. Remélem, kényelmes így neki. Most el kell búcsúznunk, kedves pillangó úr. Ég veled, pillangó. Ég veled, pillangó. Ég veled, pillangó. Ég veled. Ég veled. És köszönjük, hogy felvidítottad mindannyiunk napját. Igen. Igen. Mindannyian így fogunk rád emlékezni. Igen. Szegény pillangó. Magányos leszel. Bing, a festmények lehetnének a pillangó új barátai. Igen. Tényleg. Szerintem nagyon örülne ennek. Az én festményem majd elszórakoztatja. Rendben. Vigyük oda az összeset. Ide rakom az enyém mellé. Tessék, pillangó úr. Én ide rakom az enyémet. Ó, nézzétek! Mind csapkodják a szárnyaikat. Milyen gyönyörű. Csoda szép. Igen. Most már nem leszel magányos. Ügyes vagy, Bing Nyuszi. Ma festettünk. Aztán berepült egy pillangó. Szerettem volna segíteni neki, hogy kijusson a szabadba, de túl szorosan fogtam, és összenyomódott. Flop sem tudta meggyógyítani, ezért sírni kezdtem. Aztán eltemettük őt a virágok mellé, elköszöntünk tőle. Aztán nekiadtuk a festményeinket. Ha majd berepül egy másik pillangó, hagyni fogom, hogy magától kimenjen. A pillangóreptetés amolyan Bing szokás. Mindig emlékezni fogok a mi pillangónkra. Húss! Nyáó! Segíthetek, Flop? Ó, persze. Kedves tőled. Ülj csak le, Hopiti. Készen állsz? Igen. Akkor hát... Futi, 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 futi! Segíthetek még valamit? Hogyne. Vízes lett a popsid. Csacsi, Hopiti. Ülj le ide. Zokni. Csipeszt kérek. Csipesz. Hű. Ez megcsíp. Igen, a csipesz dolga, hogy csípjen. Csíp, csíp. Csíp. Kész is. Csíp, csíp. Gyere velem, Hopiti. Nézd, ez az én piros törülközőm. Finom az illata. Te is megszagolhatod. Ó, pompás! Szia, kedvenc pólóm! Hello! Hello, csíkozzokni! Hello, másik csíkozzokni! Szia! Hello, megcsípős csipesz! Flop! Hopiti nem tudott köszönni az alsógatyómnak! Hopiti! Vúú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 
miért húzod fel a ruhákat ilyen magasra? Tudod,
a szél sokkal erősebben fúj a magasban, és ha a szél fúj, hamar megszárítja a nedves ruhákat. Nézd, Flop! Én vagyok a szél! Bizony, bizony. Hopiti! Vúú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 
Igen. Hova lett Hopiti? Hopiti! Oh, Hopiti! Felrepült! Nagyon magasra! Ó, oh, nagyon magasra és nagyon gyorsan repült arra felé. Ó! Oh. Megkeressük? Igen! Hopiti! Merre vagy, Hopiti? Sehol nem találom. Ó, oh, gondolkozzunk. Honnan jöhetett? Berepült az ablakon. Hopiti! Ó, oh, jaj! Ne! Ó, oh, na hát. Jaj, Flop! Csupa koszlet és kulimászos. Ne búsulj, Bingnyuszi. Nem történt semmi baj. Oh. Csak ki kell mosnunk a barátodat. De ne a mosógépben. Azt nem szeretné. Túl gyorsan forog. Nem, nem, dehogy is. Megfürdetjük itt a mosogatóban. Jól van. Ide buborékka csak el. Igen, jó ötlet. Amíg engedek tiszta vizet a mosogatóba, hozd ide buborékkacsát. Ne félj, Hopiti. Flop majd vigyáz rád. Ah, oh, hát persze. Buborékkacsa. Jövök már, Hopiti. Oh. Nem sokára tiszta leszel. Tessék, itt van. Gyere, Hopiti. Itt a habfürdő ideje. Tökéletes? Tökéletesebb. Nézd, Flop. Ah. Habkalapja lett. Ó, látom. Ne felejtsd el megmosni a füledet, Hopiti. Tiszta? Igen, megfürödtünk. Csiki-csiki-csiki-csiki-csiki. Hopiti. Még mindig nedves. Igen. Beletelik egy kis időbe, mire megszárad. Ó, a szél! A szél majd megszárítja Hopitit. Kiváló ötlet. Vigyük ki Hopitit az udvarra. Jó, menjünk, Hopiti. Gyerünk, Flop. Te is vússolj. Jól van. És indulás! Vúss! Még mindig nedves. Igen. Kell még egy kis idő, mire megszárad. Fel kell menned a magasba, ahol a szél erősebben fúj. Úgy, ahogy mondod. De ha ide rakjuk, megcsípik a csípeszek. Aha, de nézd csak, Hopitinak nem is kell csípesz. Ó, az alsó gatyom. Hopiti abban fog száradni. Úgy bizony. Mehet? Igen. Hopiti! Húss! Ő is felment a magasba. Milyen magasan van. Ott majd biztosan megszárad. Ügyes vagy, Bingnyuszi. Vúss! Segítettem Flopnak kiteregetni. Aztán fogtam Hopitit, és jött a vúss! De véletlenül belerepült a mosogatóba. Koszos lett, és teljesen elázott. Szóval vett egy forró habfürdőt. De ettől csak még nedvesebb lett. Szóval segítettünk neki felmászni a kötérre, hogy megszáradhasson. Odafent a magasban. A Hopiti szárítás amolyan Bing szokás. Annyira imádom Hopiti. Ez itt a mi házunk. Ez pedig Pandóék háza. Oh, nem fér ki. Nincs ennél nagyobb papírunk. De van helyette krétánk. Oh, nagy kréták. Pont amire szükségünk van. Most hova megyünk, Flop? Odakint sokkal jobban elférünk. Bármekkorát rajzolhatsz. Hol? Ott,
rajzolj a járdára. De az csúnya dolog. Nem lesz baj. Próbál csak ki. Tessék. Oké. Ó, az micsoda? Ez egy szem. Egy szem? Ó, jó nagy szem. Igen, egy dinoszaurusz szem. Ó. A dinoszauruszomnak hatalmas lábai vannak. Bam, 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 bam. És ez micsoda? Ez a hosszú farka, amivel mindent elsöpör. Bam, bam. Dinoszaurusz, akinek nagy, nagy feje van. És itt... Tudom, hogy mik azok. Nagy, nagy fogak, amivel... Ne félj tőle, nem fog megenni. Ó, de jó nekem. Flop, mit tesznek a dinoszauruszok? Ó, hát az attól függ. Vannak növényevő dinók, de vannak olyanok is, amelyek más dinókat esznek. Ó, fúj! Az én dinom kedvence az epres fagylalt. Nyam, nyam, nyam. Ó, igen, fagylalt. Nyam, nyam, nyam. Ó, nagyon szeretheti a fagylaltot. Igen. Flop, honnan jönnek a dinoszauruszok? Tojásból kelnek ki. Amilyet reggelire szoktál csinálni? Igen, csak a dinó tojás sokkal, de sokkal nagyobb. Ilyen nagy? Igen, legalább ekkora. Oké. Te fejezd be ott. Jó, rendben. Pötty, pötty, pötty. Na, mi a következő szín? Kék, a csíkjainak. Nem kell félni, csak fagylaltot eszik. Miben segíthetek még? Lila, a cikcakjainak. Cikicaki, cikicaki. Szia, Paula. Szia. Tényleg jó cikcakos. Szia, Paula. Szia, Flop. Szia, Paula. Bing, milyen csodás dinoszaurusz. És ezek a gyönyörű cikkek, na meg azok a cakkok. Én nem nyúlnék hozzá, nagyon élesek. Ó, köszönöm, hopp. Paula. Viszlát később. Viszlát. Kész. Oh. Csinálhatunk róla fotót? Persze, hozom a telefont. Megnézhetem, milyen lett? Persze. Látszik a dínóm. Bizony, egy pöttyösaurusz. Flop. Ójaj. Csinálsz még egyet? Jól van, Bing, de igyekeznünk kell. Elerett az eső. Ne, a dínóm. El fog tűnni. Igen, el fog tűnni. Elmossa az eső. Hozok esernyőt. De... jaj, ne! Bing! Te maradj ott, azon az oldalon! Nem tarthatjuk szárazon a dinoszauruszodat. Szakad az eső, és a kréta nem szereti a vizet. A dinó túl nagy, hogy beférjen az esernyők alá. Ne! Bújj ide! Nézd, Flop! Eltűnt a farka, és most már a lába is. Úgy tűnik, eláll. De a dínom akkor is felszívódott. Igen. Szeretném, ha visszajönne. Nem jöhet vissza, Bing. Krétával készült. De a fénykép örökre megőrzi neked. Emlékszel? Igen. Nézd csak! A dínó szeme még mindig itt van. Ez most már nem is dínó szem. Tessék! Oh,
Ez egy pöttyösaurusz tojása. Valóban. Ügyes vagy, Bingnyuszi. Sziasztok! Képzeljétek, rajzoltam a járdára. Ha krétát használsz, az nem tilos. Szóval, rajzoltam egy dinoszauruszt. Ez volt az én hatalmas pöttyösaurusom. De aztán túl sok eső esett, és a víz teljesen elmosta a nagy dinómat. Szomorú lettem. De aztán rajzoltam valami mást. Egy óriási pöttyösaurusz tojást. A krétarajz nem tarthat örökké, de semmi baj, hiszen mindig rajzolhatsz valami mást. Kréta dínó rajzolás, amolyan Bing szokás. Elbújtam. Gyere és találj meg! Hol lehet Bing? Oh, jaj, Bing! Jól megijesztettelek! Igen, sikerült! Újra, újra! Találj meg, Flop! Rendben! Bing! Oh, jaj, most hová tűnhetett? Milyen kuncogós ez a bokor! Hát te voltál az! Megint becsaptalak, Flop! Nagyon ügyesen tudsz elbújni. Te pedig nagyon ügyes kereső vagy. Éhes vagyok. Nos, szerinted vegyünk egy kis gyümölcsöt és csináljunk gyümölcssalátát? Igen! Menjünk Paula boltjába. Jól van. Ne szaladj messzire! Szeretném, ha szem előtt maradnál. Gyerünk, Flop! Bing? Igen? Mit jelent a zöld nyuszi? Futi-futi-futi-futi! Vehetünk almát, és körtét, és narancsot. Persze. És kaphatok egy egész ananászt, Flop? Kaphatsz. Ez az! Szia, Paula! Gyümölcssalátát fogunk készíteni. Lesz benne alma, körte és sok narancs. És még egy egész ananász is! Na hát, incsiklandóan hangzik. Szia, Flop! Szia, Paula! Már látom is! Nézd, milyen szépek az almák! Nyami! Elbújtam! Gyere és találj meg! Hová lett ez a nyuszi? Ott van a... Én sajnos nem láttam. Nos, a polc mögött nincs. Pedig a hangját akkor is hallom. Megvagy! Megijesztettél, Flop! Csiki-csiki-csiki-csiki! Segítesz megkeresni a körtéket? Igen! Itt vannak! Köszönöm! Mi kell még a salátába? Narancs! Jaj! Hoppá! Semmi baj, segítek felszedni. Köszönöm! Ne haragudj, Paula! Jaj, Flop, olyan jó újra látni benneteket. Jöhetnétek gyakrabban. Mézédes szamócám is van, ha érdekel. Bár az annyira nem illik a gyümölcssalátába. Mit is mondtál, mi kell még nektek? Bing azt mondta, hogy szeretne egy egész ananász. Jaj, tényleg. Tudom, hogy van valahol, de vajon hova raktam? Elbújtam! Szia, Paula! Szia! Gyere és találj meg! Csak egy újságért jöttem. Ott van az asztalon. Vedd el nyugodtan. Kérsz még valamit? Nem, más nem. Flop! Még mindig bujkálok! Tessék. Köszönöm. Én köszönöm. Viszlát! Minden jót! Viszlát! Bing! Hova tehettem az ananást? Flop! Bing! Bing! Flop! Bing! Gyertek, Bing, merre vagy? Meg! Flop! Jövök már! Flop! Bing! Flop! Hát itt vagy!
Mondd csak, jól vagy? Nem láttalak, megijedtem. Én sem láttalak téged. Én csak elbújtam, aztán becsukódott az ajtó. Oh. Nem tudtam kinyitni. Nem jöttél megkeresni. Ó, nem is tudtam, hogy elbújtál. Nem akarok többé bújócskázni. Tudom. Mit szólnál, ha hazamennénk, és elkészítenénk a gyümölcssalátát? Jó. Jaj, szegénykém. Gyere. Meg vagyunk. Nézd csak. Alma, körte és narancs. Ó, majdnem elfelejtettük az ananászt. Csak azt nem tudom, hogy hová raktam. Nem láttad véletlenül a raktárban? Nem. Megnézed velem? Flop, te is velünk jössz? Persze. Na hát, egyszerűen nem jut eszembe, hova tettem. Oda! Ó, megtaláltad! Az ananászom! Ők is bújócskáztak. Igen, de megtaláltuk őket. Ügyes vagy, Bing Nyuszi. Egy egész ananász. És csak a tiéd. Bújócskáztunk, és Flop mindig engem keresett. Bú! Elmentünk Paula boltjába, ahol megint elbújtam. De Flop nem jött megkeresni. Aztán bezáródott az ajtó. Nem láttam Flopot, és ettől megijedtem. Kiabáltam. Flop! Flop! És akkor Bing! Végre megtalált. Oh. Oh. Annyira, de annyira örültem neki. Ha azt szeretném, hogy megtaláljon, előbb el kell mondanom, hogy el fogok bújni. A bújócskázás amolyan Bing szokás. Bú! Oh. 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 Jaj, bocsi, Flop. Csak segítünk növényt öntözni. Helyes. Tessék, itt a finom víz. Ó, az meg mi? Levelek. Nem, nézd! Szia! Túl sötét ez a lyuk. És nedves és nyálkás. Oda néz, ez egy béka! Ó, szia, béka! Szia, ugri! Boing, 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 boing! Ó, ha én béka lennék, ettől megijednék. Ugye nem akarod megijeszteni? Nem. Nincs mitől félned. Maradj itt velünk. Gyerünk, béka, ugorj! Ó, milyen nyálkás! És hogy kidülled a szeme? Tartsuk meg! Hol? Építsünk házat. Jó, egy békaházat. Ó, ez pont jó lesz háznak. Csak óvatosan. Gyere, ugri! Miért nem megy be, Flop? Legyünk türelmesek. Talán nem tetszik neki a vödörház, Bing. Ó, tetszik neki! Ó, óvatosan. Nézd, bement a házába. Az én békám. De hiszen együtt találtuk. Megtarthatom, Flop. Ez csak ugrin múlik. Ha tetszik itt neki, akkor marad. De ez egy vödör. Otthonossá kell tennünk. Igen, hogy kényelmes legyen. Vajon mire van szüksége? Ebédre. Igen, hozzunk neki enni. Várj meg itt, ugri. Sajt. A békák nem esznek sajtot. Ó, akkor adjunk neki szőlőt. Már is viszem. Szőlő. Bing, az az én szőlőm. Megkínálhatom ugrit a szőlőddel, Szulá. Na jó, de csak kettőt kaphat. Én salátát adok neki. Rá sem hederít. Hozzunk neki inni.
tej. Szőlő és saláta és tej. Szerinted szereti? Nem tudom. Talán aludni szeretne. Mm. Ahhoz ágy is kell. Bing! Pohárban nem tud elaludni. Majd meglátod. Gyere, kellemes kis zúg. Hmm. Lehet, hogy fázik. Ne aggódj, Ugri! Keresünk valami meleg takarót. Ez jó lehet. Igen, vigyük. Nézd csak, Ugri, hozzuk a plédet. Bing! Hol van Ugri? Ugri! Eltűnt. Ugri, merre vagy? Ugri! Ugri! Gyere vissza! Ó, ne! Mi a baj, Bing? Nem találom Ugrit. Oh. Nem tetszett neki a háza. De hát megvolt mindene. Ez igaz? Mit adtatok neki? Szőlőt, salátát és tejet is, hogy egyen. Hmm. Szőlőt, salátát és tejet? Igen. Egy békának? És ágyat és takarót. Egy ágyat és takarót? Egy békának? Hmm. Otthonos házat is csináltunk neki. Nagyon szép ház, de nem békának való. Sokkal szebb, mint a csatorna. Igen, egy nyálkás csatornában lakott. Oho, megmutatnátok? Nézzétek! Ugri! Te mit csinálsz oda bent? Ott vár a békaház. És a szőlő. Itt minden sötét. És vizes. És nyálkás. Talán így érzi jól magát. Sötétben, vizesen, nyálkásan. Nos, végtére is béka. És ez az ő háza. Ez az otthona. Bizony. És itt is marad? Valószínűleg, míg a cső sötét, és vizes, és nyálkás. Jól van, Ugri. Én nem élvezném. Persze, hogy nem, Szula. De nem is vagy béka. Szula egy béka. Nem vagyok az. Kvák. Kvák. Sziasztok. Szulával találtunk egy békát, és csináltunk neki egy házat, és finom ebédet is, de Ugrinak nem tetszett, és szomorú lettem. Ugrinak volt saját otthona, de a sötét, vizes és nyálkás. De aztán Ugri eltűnt, mert visszaugrált egészen a házáig. Az én házamban van egy ágyam és takaróm, de csak mert nem vagyok béka. Ők máshogy érzik jól magukat. Békát találni? Amolyan Bing szokás. Poing, poing, poing.